Na, nézzük az extrákat. Így készült, tekints be a kulisszák mögé, hogyan is készült a Last of Us Part 2. Ó, vannak ilyen cuccok is, extrák. Szabad gitárjáték, kinézetek, szűrőgaléria, játékmenet, módosító, sebességfutam, készítők. Lehet Na, itt lehet izélni, kisbarátom. Ez kell neked majd. Ezt kell nyomni, ezt a J-Hunter kollega már nyomta, de ezt neked feltétlenül ki kell próbálnod. Ugye most külön gitárjátékot hoztak be. És itt lejátszhatnád a zenét. Tehát így Itt kajak így nyomhatnád te is. Lehet változtatni ugye a izék között, ezek nem tudom, hogy mik akkordok, vagy egyre mélyebb és egyre magasabb hangok. Nem tudom, nem értem. Na, de itt konkrétan így vannak egyébként YouTube-on fönt ilyen videók, hogy konkrét zenéket, számokat tudnak lejátszani. Ajaj, TikTok ismét figyelmeztet. Már ez se tetszik neki, hogy zenélek. Jó, itt a kinézetek közül... Hát itt, ja, ugye kaptunk a végigjátszásra 633 pontot, az mi? Ja, és itt konkrétan, ja, be lehet állítani mindenfajta kinézetet, hogy milyen legyen. Mortal Kombatos póló, mondjuk ez poén. Killzone-os póló, Death Stranding-es póló. Aha. Föl lehet oldani ezeket a dolgokat, vannak ilyen különböző fegyverszkinek is, ezeket teljesítsd elég kihívásokat, nincs visszatérés során. Aha, akkor kapsz külön dolgokat, szóval ezek jó pofák, hogy ezeket is lehet ebénben, itt is vannak különböző ilyen kinézetek. És akkor kajak kiviheted végig a játékot, ez mondjuk ez elég beteg, hogy ilyen, nem is tudom, ez ilyen rocker, kirúzsozott, ribancos, nem tudom milyen kinézet. Szifonfilteres póló, ezt múltkor a Band Studio köszönte meg nekik, mert hogy ők készítették Jack and Dexter. Twisted Metal, na ezt föl kell írnom, ezt meg kell néznem, azt mondta Krisz, ez jó. Twisted Metalos póló, ja, poén, van egy csomófajta Nem tudom, most az volt, hogy kevés mi az? Hogy kicsi az interneten, vagy rossz a térerő, és hogy megszakad a live, de megy tovább ugyanúgy, tehát látom saját magamat, szóval mindegy, engedjük el. Mindig hisztizik valamiért. Szűrőgaléria. Ja, itt ilyen grafikai módokat lehet beállítani, ezt szintén ilyen pontokért lehet kioldani, és akkor ilyen full, ilyen rajzoltan lehet végigvinni. Így fejfájás, ezt a izének javaslom majd. Krisznek így kéne végigvinni egy nem tudom milyen játékot. Egy Lies of Pete. Aha, ez ilyen pixeles, 8 bites. Nem tudom, hogy kivisz így végig játékot, már most így megnézve egy poén ezeket így végignézni, de az, hogy végig is játszani így egy játékot, hát én tudja, hogy én is epilepsziás rómot kapnék, vagy nem tudom. Most ilyen zöld effektel, droghatás, és akkor így viszed végig a játékot. Ki az, aki így viszi végig a játékot? Na mindegy. És akkor van ilyen tükörmódosító, és akkor itt lehet ilyen tükörvilág, és akkor ja, konkrétan tükröződés, meghaláskor, és akkor teljesen más van lassú mozgás, időlassítás, végtelen lőszer, ja, ezek ilyen módok. Halálérintése, 8 bites hang, 4 bites hang, hélium hanghatás, na. Ez mint a Krisznek a hangmódosítója, xenon hatás.
Sebességfutam áttekintése. Jaha, itt hogy hogyan lehet, itt be lehet állítani, hogy menjen a játék. És akkor időre lehet végig nyomni. Jó, sok van, ilyen fejezet. És akkor lehet ilyen fejezetrekordokat csinálni. Modellgaléria. Nézzük, mi az a modellgaléria. Aha. Itt a modellek itt szintén föl lehet oldani pontokért, és akkor itt a teljes modell van. És akkor mondjuk, itt vannak a szörnyek is, az undormányok. És akkor itt az ellit, mondjuk feloldjuk ezt a fiatal és akkor megtekintés, és akkor konkrétan az egész elli, hogy néz ki. Le van modellezve, lehet közelíteni, meg lehet nézni tényleg a bőr, hogy ki van dolgozva. A haja. Nagyon durva. Csak így az összes ez mind pontba kerül. Nyilván annyi pontod nem lesz első végigjátszásra, tehát többször végig kell nyomni, magasabb kihívásokba, és akkor úgy fel lehet oldani mindent is. Érdekes. Nem az internet kicsi, bocsi. Ja! Te ezt honnan tudod, hé? Férfi megérzés. Aha, oké. Rosszak a megérzéseid. Na, itt meg a készítő, Remastered, itt meg a castnak lenyomja újra izét. Szóval ez van az extrában. Ezt ugye láttuk, igen. És akkor az így készültben, meg abban vannak az a pályák. Tekints meg a küldszák meg, hogyan is készült a Last of Us Part 2. Elveszett pályák, látványtervek, színfalak mögött, nézd meg az előzetes, a valósághű, kommentárba leíró narráció engedélyezése, filmvetétek alatt. Rendezői kommentár, filmvetétek leírás. Hangos leírásokat, filmvetétek közben. Hát eredeti fejlesztés és ránk kivágott pályák korai verziója. Ezeket a pályák elfelejtett alfa előtti állapotot tekintett. Na, bekapcsoltatom a kommentárt, nézzük meg ezt az elveszett pályákat, hogy ez 3 darab elveszett pálya van ez a Jacksoni ünnepség, ugye amikor volt az a buli, ez az előtti rész, Seattle-i csatornák, a vadászat. Aha. Nézzük meg. Fejlesztői kommentár, bevezető videó. Nézzük, mit tud. Nem hosszúak egyébként ezek, ilyen 15-20 percesek. Unfinished level from The Last of Us Part 2. The reason we added this section is there are a few sequences, and we picked the 3 of the best ones, that we cut from the game. You know, often we build a game that's much bigger than what ends up being the final product. They were months away from being finished, but we wanted to give you an insight of what it's like when we built the game, because often we have this whole thing constructed and it doesn't have final art or audio or dialogue. And here you get to see the building blocks of what it's like when we first string a bunch of these levels together. This is the intro to the first deleted level, and this one is the roughest of the 3. We wanted to show more of how Jackson operates. So this is the festival where Ellie ultimately kisses Dina. This sequence would have come very late in the game as a flashback sequence while you're in the farm with Dina. And we wanted to show what is the rest of Jackson doing, and wanted to put on the stick, make it interactive. So you could see
when you're outside, there are all these almost like carnival games that you can play. You could mix drinks. You could play with these kids that are playing a sort of clicker Marco Polo, sit down and listen to conversations. And all the different interactions were first or second pass, very, very early passes. The building blocks are there, but nothing is final. And ultimately, while we were very excited by this sequence, it's pretty fun and lighthearted. It just slowed things too much as we're barreling towards the end of the story at this point. So again, reminder, rough, missing audio, missing animation, missing gameplay tweaks, missing dialogue, but pretty representative of what it would have been. So enjoy. Oh. Sutyiba iszunk a sarokban? A sikátorban? Férfiegézés. Aha, oké. Hoppá. Francba. Originally, this level was going to transition us to farm. We would go all the way through to the dance, where Ellie and Dina share their first kiss. Then we would play through farm, and when Ellie plays the guitar at night, she would remember the Seth incident. So, the opening for this was a little tricky. We needed it to match at least a little what you might expect emotionally coming from prior beats, because we were already purposefully disorienting you in time and space. Remember, you just came from this huge fight. To jump straight into it would have been a little too jarring. After some back and forth, we rooted it in Ellie's nerves, calling back to her hands shaking in the theater. Something we really wanted to do was highlight the way their lives had turned upside down since she went down this path. We had this idea of recontextualizing all of our usual gameplay mechanics that were designed for really violent ends. The workbench, door bashes, throwable weapons, and even the infected, which is my personal favorite. Peppered throughout the level are moments of levity or shared history, all the while seeing how happy and mundane they all were before her huge revenge odyssey. Something we really wanted to do was highlight the way their lives had turned upside down since she went down this path. We had this idea of recontextualizing all of our usual gameplay mechanics that were designed for really violent ends. The workbench, door bashes, throwable weapons, and even the infected, which is my personal favorite. Peppered throughout the level are moments of levity or shared history, all the while seeing how happy and mundane they all were before her huge revenge odyssey. It is not a festival without one of these throwing games. This one, of course, uses our throwable system where you're often chucking explosive things or stunning things, but for a more wholesome purpose, although some people take this game really seriously. A fun aspect of this is if you did well, you could win a toy here. Ellie would place it in her pocket. If you had done this, you'd find the toy with JJ, the baby, later back at the farm. When we cut this, the toy made it through anyway because it was so cute. It is the same one you see on the tractor at the farm. Ollie the elephant. Ez még kisminkeli? Ja nem, arcfestés. The makeup artist is pretty simple. It's one of those little in-game scenes we peppered in to make it feel like Ellie had roots in the town. Hallie, our writer, mentioned that in her mind, an ex-girlfriend of Ellie's tattooed her arm to cover up her scar. So we figured this might be the only time you get to see that. We wanted to hint at it and allude to it and make it feel like there had been so much more that had been happening and so much more that Ellie threw away. This is one of my favorite sections because I think that it achieves both the slice-of-life aspect of Jackson while also being a stark reminder of how dark the world that they live in really, really is. To attract attention and curiosity, one of the kids was supposed to make this adorable, messed up little clicker impression, and the others would giggle. We tried a version where if you got close enough, the kid might try and follow you a little before turning back. Since clickers are blind and move by echolocation, for this game of messed up tag, Ellie must close her eyes and listen for when the children give themselves away. The thought was that these kids are in relative safety. They still grow up with the dangers of clickers and runners, and all those lessons would embed themselves in the games that they play. When the festival got cut, they tried to preserve this moment and move it to the front of the game where the snowball fight is, as a tutorial.
However, being in the headspace of a clicker doesn't really teach you how to deal with them. Ez kurva jó. Eventually, it evolved, and they instead made the snowball fight, which was, I think, way more effective. For me, it's character illuminating that not only does Ellie know this game, she plays along. There's a familiarity with the kids that's really nice to see, especially because it's such a difference from the Ellie we see later, who has a sort of hollow normalcy that she's trying to get with JJ, but kind of fails. Ez poén. There's a hidden spot at the back that was just a bit of fun. It was highlighting Jackson's normalcy with something we would find in a real world. In the back, you would find teenagers finding some alone time with each other in a dark corner of a party. It was rewarding the player for peeking into a hidden corner, but ultimately redirecting them back to the festival. We also had versions of them smoking weed here, despite Maria's consternation, probably having gotten it from Eugene. Ó. Gyere, csapok egyet. Itt lehet inni. Bourbon, sör, tequila. Aha, itt nincsen normálisan leanimálva a cucc. We use our workbench a lot to make a lot of things that kill and maim and hurt people. Here, we had the silly idea of using the same field, harkening back to the same animations, using the exact same UI to instead fix a drink. Like the workbench, you could pick your base, and then you could add something to it. And at the time, we had some different reactions from Ellie based on how strong you chose to make the drink. Something we wanted to prototype, though, before it got cut, was picking up some ingredients around to add, like a lime or maybe a bottle of someone's favorite whiskey or salt, like you were earning upgrades. We also toyed with having Ellie carry around the drink you made and occasionally sip it, psyching herself up to go talk to Dina inside because she's nervous. It got too noodly though, because she would need to keep placing it somewhere before she did anything. So, it... Parádé. Seattle-i csatornák. Na nézzük. Mit tud a Seattle? Amúgy tök poén így betekinteni a játékba, amit így végigviszel, és így kimaradtak cuccok. Én is szívesen megnéznék más játékokat is. An extended sequence of the sewers in Seattle. This comes on the heels of where Ellie goes into a building and she survives an attack by stalkers and gets thrown out of a window and gets swept away by the current, and then we cut this section that used to be there in the final game. Now you will get to play it. So this was a way to get a bit more interesting puzzles, interesting traversal, figure out how Ellie can navigate the sewers with the fighting current. Ultimately, with a lot of these levels and these sequences, the reason why we cut them were for pacing purposes. But here it is for you in this very kind of raw form that part of it will feel finished, parts of it will feel like assets are missing as far as audio, animation won't be final, but it's a glimpse into what a game looks like when it's months away from finishing. Enjoy. Get off of me!
Ha? Fuck Seattle. Okay. Where the hell am I? The ladder acts as an immediate goal for the player, but being able to climb out is not going to be so easy. To keep levels interesting and engaging, we alternate between positive and negative values the player experiences. Here, it's a positive to have found a ladder, but then a negative to discover it's not the solution. But then another positive to identify the next short-term goal of the doorway. By alternating between these opposing values, we give players what they expect, but not how they expect it. Fucking kidding me. Na rá. Okay. There's gotta be another way out. Ö, gyerünk! Nem lehet átugrani? Azt úszni. Nem. Akkor megvan a taktik. Okay. There's gotta be another way out. Nem lehet oda átvenni. Na, most. Előbb nem sikerült valami miatt, nem tudtam fölmászni oda. This level, internally known as Fine Nora, was quite long in duration as we had to make Ellie traverse a far distance to the opposite side of downtown Seattle. The sewer section was originally longer than what we released the game with, approximately 10 minutes more. This was one of the few areas of the game that used water flow as part of a traversal puzzle. The player has to go upstream to use the current to get to the platform to reach the other side. We mostly cut this mechanic game-wide, however it remained in essence in the section swimming to the aquarium as Ellie when you were avoiding the waves. Igen. Ez az. Aha. When players reach the doorway and enter into the room, they're faced with a dead end. The real reason for this dead end room is that on the reversal, when exiting back out of the doorway, players are faced with the route onwards. A pipe that they'd not been able to see when they were swept past it on the way in, and something that was hidden from view when on the side platforms. The intention here being that the only option is to go off the standard path in order to search for a way out. Ugorjunk át a másik oldalra. Ugrás! Van. Get me the hell out of here. Throughout the rest of the level, we also used light to indicate to the player that they were heading in the right direction. At each turn, however, we blocked the direct route forward. Players would know that they just have to keep finding alternative paths, promoting those feelings of being desperate and trapped. We slowly introduced the player to consider climbing into smaller pipes and crouching in these tight spaces. This is to slowly build up to, and encourage, the player to climb into such small pipes that they'd have to be crawling on their stomach, which is something that the player previously may not have recognised as a playable space, let Up and alone out. the desired route they need to take. Just keep going up and out. We added a tiny space just to reward the player's exploration with a pickup item, and we made sure it was something that made sense that you'd find in this area. A canister and all the garbage that had been washed into the sewers from the surface. We loved the idea of making Ellie prone through a tiny dirty pipe in order to get out, as it was a great opportunity to use our prone mechanic. A unique camera setup was created to support crawling in these pipes, as the standard prone camera is much higher above the player. We also lose your created shit, custom Ellie. collision in order for Ellie to manoeuvre in these tight spaces easily.
Initially, the oblong collision capsule around a character caused issues crawling around corners. We put extra effort into the custom corner collision so the movement experience is as smooth as the main game. In order for the player to feel cramped, claustrophobic and desperate, we'd been enforcing the traversal mechanics that allow for a tight environment which promote these feelings. We introduced the use of the squeeze through so that we can keep the player feeling enclosed and tight, but without repeating the same geometry. Here we change from low ceilings with wider walls to high ceilings and tight walls to change up the spatial pacing and keep the level from repeating itself. Shitty place to die. Originally, we had the waterline much higher here, so players had to swim through this tight tunnel. However, from watching user test feedback, it was occasionally causing people to discount the route entirely and turn back on themselves. So to avoid any risk of this happening in the final game, we present a lower water level so the tunnel is easy to see and commit to using. Although this isn't as impactful without the prone swim, it's the better decision as it means a smoother experience for the player with no backtracking frustration. As we surface from the water and over the crest of the slope, we reveal what is further in this tunnel. A clicker that has sprouted and the fungus has grown on the sides of the pipe. It was great to see people who user tested this area becoming increasingly worried as we forced the player to squeeze past the fungus and inches away from the clicker's face, all the time not being sure whether the clicker might be alive or attack them. Although we aren't as cruel as to force a clicker attack in such close proximity, we do have a payoff for this moment. This clicker momentarily turned into Joel to show Ellie's PTSD from what happened to Joel at the start of the game. Ooh, Ultimately, we decided to save this moment for the farm level, as it was more impactful there because it could become the centerpiece of that experience. Whereas in the series, we weren't able to make it as much of a narrative point and give it the breathing room and reaction time that it deserves, given the tight space. Ez jól nézett ki. Shit! Igen. Lehet menni erre. For the final section, we eventually opened you out into a wider area as you traverse through such tight spaces leading up to this. So changing the environmental pacing makes it begin to feel like we're coming to the end of Ellie's ordeal. An earlier iteration used the current that we'd shown at the start for a slightly tougher traversal puzzle to conclude the sewers. The ladder was clearly visible from most of the area, but the player was faced with a fast-flowing torrent of water they couldn't cross. If the player attempted to jump into the water, they were not able to swim across the ladder due to the water's speed. But instead, they had to traverse the pipe running along the top of the space in order to get across the water. This is the first time we get to see stalkers that are embedded into the walls. So this optional room is a nice little early extra that the player gets if they explore. We also use the pickups to lure players over to be close enough to trigger the stalker's attack. This caused quite a few jump scares with user testers who played our game before its release. This is the first time we get to see stalkers that are embedded into the walls. Right. So this optional room is a nice little early extra that the player gets if they explore. We also use the pickups to lure players over to be close enough to trigger the stalker's attack. This caused quite a few jump scares with user testers who played our game before its release. Köszi. Aha, az csak egy ilyen kis izé volt, beugrás itt. Ja, várjál. Nem lehet ott felmászni.
Aha, megvan. Using this pipe was retained in the iteration we shipped with, as it's the last of the extreme methods Ellie has to undergo in order to escape the sewers, and what she will go through in her pursuit of revenge. És akkor ott van az utolsó pont. The last ladder climb is quite lengthy, and although we could have trimmed it down to a shorter climb, we liked how this last segment of the journey built anticipation for whether there was success at the top or not after all you've been through. Ultimately, the ladder exits out into the subway station, which is how it connects in the final game. Ellie then has to find her way to the hospital from here, crossing paths with the scars for the first time. Megcsináltuk! Meddig vagy live-ban most? Hát szerintem még egy 40 percet leszek szerintem. Hát most megnézem ezt az utolsó last levelt, mert belekóstolunk egy kicsit ebbe a roguelike-ba. Azt ennyi. Aztán este, meg leszek este is, majd 20 fele. Akkor szekírúzunk már. For this third and final deleted level, what we call the boar hunt sequence, this was a sequence pretty late in the game. It was right after the whole Seattle Abby sequence where Abby spares Ellie. And then we wanted to come back into Ellie's story, but keep it a bit mysterious of how much time has passed, where is Ellie now? So we're coming in on Ellie and she's following a trail of blood. And we wanted to mirror in a way the deer hunt sequence from the first game, but this time do it with a boar. And there's something with Ellie that now she can't let go of this violence. She's pursuing it even against this innocent animal. This was another opportunity to show how the violence that Ellie has experienced, the violence that she witnessed being afflicted onto Joel, is still sticking with her. And she's still experiencing these PTSD moments. This was a sequence that was pretty far along and was cut pretty late in production. Parts of it are still really rough, but the gameplay, the building blocks were all there. I think you'll have fun to see, like, again, a rough, unfinished sequence that you can play. You can see all the way to the end, and including a cinematic that we end up cutting. And the remnants of the sequence ended up being mentioned in Ellie's journal. So this part of the story that we developed still made its way into the game as kind of optional stuff that you could read about, but here you get to experience it. So as a reminder, this is pretty rough, months away from being finished, but you get to see it now. Mm-hmm. Where are you? So the boar hunt was one of the hardest levels for me to work on. It was a huge challenge with the systems that we had, and we kept trying, but it never felt quite right. Originally, the level happened after the Jackson Festival, which also got cut, but before Farm. Once the festival got cut, it became the prologue to Farm. The intended experience is that we jump forward in time after the fight with Abby in the theater. We don't know where Dina is. We likely assume she's dead because she was just bleeding out. Ellie is alone. Her hair is short. So maybe this is the future or the present. And she's hunting. Hunting who? Abby still? In early iterations of the fight, it was more arena-like. The player slowly whittles down the boar's health. Ellie gets more visceral and more vicious. We get a little worried about her. As the boar gets weaker, more panicked, more feral, and we start feeling sympathetic to the boar was the hope. In all of these iterations, especially of these wider areas, it required custom AI and scripting to make sure it continued to feel organic as an animal, but we really needed it to do specific stuff. It needed to be able to close distances really, really quickly. It needed to charge to attack, but we wanted the feeling of hunting, so we needed to track it down from afar. And we also needed to discourage the player from attacking the boar when it's that close, or it would kind of turn into this melee kerfuffle. How do we do this in our world while keeping the boar believable? We must have gone through
5 or 6 iterations of the boar fight and all, and every single time it changed pretty drastically. We split it into clear phases, where one was like all long range. We tried another where you're getting close and you get the jump on it quite literally. You're jumping off of a rock to attack it. And then finally, we tried a bunch where you almost sort of go around a bunch of trailers and try and wrestle it. We uncovered after some time that taking down a boar over several phases felt very laborious and a little dramatic. It was comically long, it felt too boss-like, a little too gamey. We decided to cut the first few phases, and we opted for a cold open after the boar had already been hurt off screen. So that allowed us to focus on feeling like we're closing in on prey and to introduce the boar when it was at its most dangerous. Already hurt, already feral, much too close for comfort. And so the thinking was it would bring us more into Ellie's mindset. Is this really hunting for food, or is she hunting for some other reason? The gas station was built to highlight the boar's destructiveness. Since it's cramped, the boar feels larger. We also feel trapped with it, though perhaps it's trapped with us. When it charges, it gets to us quickly, so we must be on our toes. This made it more aligned with Ellie's sort of hunting for trouble mindset. Listening became more important, as well as moving around slowly so it didn't hear you. Could you spot it before it saw or heard you? And could you get a shot off quickly enough so you could dodge out of the way? Or is the shot worth the cost after? It feels like a gamble. By the end of the fight, everything would likely be in shambles. The boar would burst through the back, and we'd follow it and finally enact. Ott van a kocomalac. Got you. Mi a szagra megy a disznó? Szagomat követi. Meg kövesse, csak gyere. It's over. Nowhere to run. Elment tovább. Aha, itt az utolsó jegyzet. The boar kill was supposed to be anything but glorious. With the boar whimpering at the back of the gas station after Ellie's relentless hunt. After this, hearing the drone that we kind of come to associate with Ellie's trauma, we would hard cut to the stream where she's washing her hands and holding rabbits that she hunted, about to return to Dina. And there would be no mention of the boar. Szuper. Na, hát ezek voltak az elveszett pályák, látványterv, itt szintén ugye az összes artot ki lehet pontokkal szedni. Jól néz ki amúgy. Jackson. Színfalak mögött. Így készült az már 2 előzetes, bemutató előzetes. 2016 eseményre majd először tűnik fel Ali és Joel for. Jó, erre emlékszem, az jó volt.
közvetlenül tudó csapatából tudhattuk meg, hogy készült elmész a folytatásra. Itt van 5 perc. Na ezt majd megnézem külön. Karaktereknek története. 1 óra 2 perc. Van itt pár ilyen podcast, meg dokumentumfilm. Ja, ez mind podcastek. Van egy 50 perces, 49 perces, 1 óra 2 perces, meg egy 55 perces. Durva. Na, ezeket majd meghallgatom. Ezt most nem akarom is streamben. Ja, a kommentár. Jó, ezek van. Ja, és akkor itt, ha rámegyünk a Jacksonra, itt ugye akkor külön plusz izék vannak. Aha. Nagyon durva. Szuper. Jó, akkor megnéztük az extrákat. Megnéztük az így készült, és akkor ez a nincs visszatérés. Na nézzünk, nyomunk egy ilyen kört ebből a nincs visszatérésből, azt kíváncsi vagyok, hogy milyen. Sokan mondták, hogy nehéz, meg hogy meglátjuk, megnézzük, hogy mi ez, mit tud. Csak egy ilyen próbakört nyomunk vele, egy ilyen 10-15 percet tolom. Aztán majd lehet, hogy még erre egy külön streamet nyomok, erre a nincs visszatérésre, majd meglátjuk. Kiválasztás, új menet, kihívások, aha, főellenség győzd le a püffet játék teremből, teljesíts két, elérsz egy csapás, teljesíts két összes. Aha, ezek ilyen challenge-eket lehet megcsinálni benne, jó sok van egyébként. Ilyen kihívások, van ranglista is. Hát nyomjuk egy új menetet, egyszerű futam, és egy ilyen közepes szinten, most jaszkarizunk a nehezebb fokozaton. Nyilván most Ebi meg Eli van feloldva alapjáraton. Jó, nyomjuk Elivel. Figyelem a kihívás szint, és a karakter nem választható meg az indítás után. Jó. Nyomjuk egy indítást. Nejtek el egy tervező támor. Jó, és akkor itt van egy workbenchünk, ugye? Úgymond ez a hub a játéknak. Aha, itt lehet majd a fegyvereket ugye kifejleszteni. Ugye most ugye nincsen semmi pártunk, tehát mivel mi nem játszottunk vele. Aha, és akkor pályánként ugye ez van, hogy 50 csavarkulcsot kapsz, ugye 70 ilyen pirulát, meg 12 ilyen érmét, és akkor ezekkel tudod a karakteret is fejleszteni, meg a fegyvert is, meg mindent is. Ugye itt kapsz külön ilyen tanulmány, ilyen könyveket is, plusz módosításokkal. Ez durva, amúgy jó sok fajta van, és akkor ez így konkrétan, aha, és akkor itt van a vége, ami összejön. Aha, és akkor itt meg ez kétszeres pontszám szorzó, itt mutatja, hogy milyennek a szorzó is. Jó, nyomjuk egy első pályát, hogy máshol úgy se lehet menni. Támadás.
intézel minden hullámot. Aha, és alapjáraton van egy pisztolyunk. Itt lehet fejleszteni cuccokat, gondolom 2 szünet között. Hogyha úgy van. Ja. És akkor nem tudom, hogy most ezek hogy fognak rám támadni. Got anything? This area's clear. Find the car! Let him go! Kapta? Let me go! Ja. Igen. Ó, és akkor ezek ilyen fegyverkészlet. Aha, van ilyen külön ládikunk is, nagyon jó. Ó, vigyük el a... Ez... Aha. És akkor következő hullám, aha. Whoa! There she is! Right here! Kapta? Ez az. Nagyon jó. Jó pofa egyébként, poén. Tetszenek amúgy az ilyen játékmódok. Az izét is majd végig akarom vinni, a Returned. A PS exkluzív game-et. Mutatja, hogy honnan jönnek a izék. Gondolom ez ilyen nehezebb fokozaton nem mutatja. Meg sokkal nehezebb. Ugye akkor nincs ilyen látásod se eleve. Na poén egyébként. Szerintem erre külön majd még nyomunk egy streamet. 3-4 órásat. Harmadik hullám. Ugye. Aha, szépen be akarnak keríteni. Hey! Find the car! Erről van szó. Te is kapsz egyet, szia! Hol van a másik? Itt van. Erről van szó. Vegyes felhozató hajvésre üléseket 5 különböző fegyverrel egy támadás találkozása során. Jó, faszom. Man, Visszatérés a rejtek helyre. Ja. És végeztünk is. Parádi. Megkaptuk az A osztályzatot. Gondolom az a jó. S, aha, van még S rang. Értékelés rang pontszámod alapján történik. Aha, szóval S rang a legjobb. Na, az nem rossz így kezdésnek azért. Teljesíts 2 összecsapást Ellivel. Sők ellenség pontos egyébek feloldásához. Ó, mi van ebben a nagy fegyverládában? Jackson támadás. Ja, így kapom meg a
úgymond a rewardot az előző pályáról. Aha. Ja, értem. Szóval ez a pénz, ez meg arra volt, hogy az aktuális mapon ugye te vásárolhatsz extra dolgokat, hogy még jobb legyél. Közelharci fejlesztés készítés módja. Válasszunk egy ilyen vadászpuskát. És akkor 2 fegyverünk van. És akkor itt viszont... Aha, és 50 izénk van, így tudunk... ezt mindenféleképpen először a pisztolyt akarom, mert ugye az a leggyakoribb visszarúgás, stabilitás. Először erre. Raktunk rá egy kompenzátort. Jó, és akkor így szép lassan kihúzzuk a fegyvereket is. Jó ez. És akkor itt lehet választani a következő pályát, ugye, és akkor most 2 közül is lehet választani. Vagy fölfelé megyünk. Mi a különbség a 2 közelharci támadások már? Aha. Menjünk erre a lentire. Prida. Aha, és akkor itt ketten vagyunk. Mondjuk ez poén lett volna ez a játékmódhoz, hogyha behoztak volna egy ilyen kópot. És akkor ketten tolni. Ténylegesen ketten. Az jó lett volna így együtt pántolni a dolgokat. Valószínűleg egyébként ez a elkaszált multinak a egyik hozománya. Új, bazd meg! Baszódjál meg! Igen, ott van valaki. Erről van szó. Bazd meg. Valaki eltalált? Picsába. Halljál meg? Ki kell húzni a nyílvesszőt, mielőtt eldobjuk a pacskát. Találkozó teljesítve. Hát ez nem sikerült annyira jól ez a tudsz. Enivel szövetség karakter. És akkor megkapjuk a lootot. Újabb fejlesztések.
Kaptunk egy izét is. Aha, és akkor az a lényeg, hogy amíg nem halunk meg, akkor ez a karakter ugye folyamatosan fejlődik. Ja. Szóval, hogyha legközelebb csináljuk, akkor azt megint az elejétől fogjuk majd csinálni. Stabilitás. Jó. Aha, és akkor... Ja, de akkor föntre már nem is lehet menni. Aha. Tehát itt az elején el kell dönteni, hogy lenti ágat, vagy a fenti ágat csinálod. Aha, mert ezek akkor el is vannak így égetve, úgymond. Aha. Hát akkor majd kipróbáljuk a fönti ágat, hogy melyik a... milyen pályák vannak. De akkor most itt erre kell menni tovább. Szerintem még ezt a pályát megcsináljuk, és akkor így ennyi volt már a stream. És akkor megnéztük a, ugye úgymond a Remaster mit adott pluszba. De ez jó egyébként, ez tetszik ez a játékmód. Vízét is elő kéne kapni, lehet, hogy a következő game majd a God of War lesz. Azt fogom végig tolni az 1-2-t. Nem vettem semmit egyébként. Vettem volna, mert volt pénzem. Mindegy. Ez majd komolyabb fokozaton lesz érdekes egyébként ez a játék. Ajaj. Hát, hogy most fogok meghalni, mert elbasztam. Krázd meg! Azt a kurva életbe. Na, és most, hogy akkor ugye kikaptunk. Ez jó is, hogy egyébként kikaptunk, mert így akkor, aha, viszont a halál végleg nincs összetérés során. Fegyverek és tárgyak és frissítések visszaállításra kerülnek, és új véletlenszerű térkép generálódik. Ugye a térkép is mindig más, aha. Az új karakterek és futamok között is fennmaradó jellemzők feloldásához teljesítsd a kihívásokat. Aha, fasza. És akkor idáig mentem. Nagyon jó. És akkor egy karaktert oldottunk föl igazából. El lehet dönteni, hogy melyikkel akarod csinálni. Egyedi futam választhatásával személyes szavot, nincs visszatérés szabályait módosíthatod. Módokat, ellenségeket. Aha, itt lehet még izélni, variálni, hogy mit, hogyan szeretnél csinálni. Na, szuper. Ezt akkor megnéztünk. Akkor eddig jutottunk, akkor én így búcsúzok is a TikTokról. Majd este 8-kor Sekiróbra visszatérünk. Körül akkor fogom folytatni. Addig is üdv mindenkinek. TikTokot le is lőttük a picsába. Elhiszízzem.
És akkor a VOD nézőktől is búcsúzok, és akkor ja, este 8 fele jövök vissza a Sekiroval